és úgy gondolom, hogy egy nagyon jó mérkőzés volt, főleg MB2-es szinten. Hát sajnos 30 percig voltunk hajlandóak megcsinálni, és tudni megcsinálni azt, amit megbeszéltünk, és amiből készültünk. Amíg a védekezésünk működött, addig függetlenül attól, hogy a második fél időben az ellenfélnek a zónáját nehezen sikerült feltörnünk, és nem azt játszottuk ellen, amit kellett volna. Ettől függetlenül meccsbe tudtunk állni, sőt vezetni tudtunk. Sajnos a mérkőzésnek az utolsó néhány percében már nagyon sok fegyelmezetlenséget követtünk el, illetve rengeteg büntetőt hagytunk ki a mérkőzés során, ami a végén megbosszulta magát. Pont akkor, amikor az ellenfél át tudta venni a vezetést, és nekünk türelmesen kellett volna támadnunk és fegyelmezetten védekeznünk, akkor rengeteg hibát elkövettünk, ebben még fejlődnünk kell, és kicsit fegyelmezettebben a végjátékokat megoldani. Fél időben még a Szombathelyeknél volt az előny. Úgy vettem észre, hogy az öltözőben is beszéltük a srácokkal fél időben, hogy mintha még két sebesség hiányozna a játékunkban. Hát nagyon lassúak voltak a támadásaink, védekezés hibákat követtünk el, amit elvileg meg volt beszélve, hogy védjük, aztán elaludtunk. És akkor megbeszéltük, hogy ez egy kicsit pörögjön fel mindenki, tehát tegye oda magát. És tehát ennek tükrében bár rosszul kezdtük a harmadik negyedet, de azt gondolom, hogy az volt itt a fordulópont, amikor junior játékosaink is pályára léptek, a Vice Kristóf is, meg a Szabotin Zalán is, ez kicsit megbojdult az egész, a közönséget is segített, és ekkor egy 10 pontos hátrányt sikerült ledugozni, és onnantól kezdve ilyen egál körüli volt a parti. Zónavédekezést alkalmaztuk, most akkor úgy nézett ki, hogy ez működik, abban nagyon jó volt a mozgás védekezésben. Hát a támadásunkban meg jöttek a hárompontosok, várva vált hárompontosok, és akkor ezzel így meccsben maradtunk, mert ugye végén sikerült is behúzni ezt a győzelmet, ez a harmadik győzelmünk. Három vereség mellett jövő héten a listavezető Hévíz látogat hozzánk, az lesz az évben ugye az utolsó mérkőzésünk. Várjuk szeretettel a szurkolókat, szeretném meglepetést okozni.